Szeretettel köszöntök mindenkit, én Göblös Péter vagyok, és egy utazásra hívlak benneteket. Osztályom a törökfalusi iskolásokkal, Erdélyben vagyunk, Erdély országban, jelenleg épp a Csíksomjón. Fogadjátok szeretettel ezt a kis összeállítást. Hát egyenlőre tele van a szája, nem tudja megmondani. Annyi, hogy nem kószálunk szanasz éjjel, mert itt azért forgalom is van. Minden anyuka választ egy anyukát párjának. Ezt honnan következtetett Kirónával?
nagyon nagy problémák vannak? Megoldhatatlan. De a feneke kilóg. Kurós mazsolás? Tényleg finom. Muszáj ezt is kipróbálnom. Milyen a rágós? Azt vett valaki? Finom? Nem nyolik, hanem rágni. A rágógum is. Dacă va putea cineva să numere pulberea fogunk ezen az úton visszaérni. De merre megyünk? Jobbra. Nem, nem, ez nagyon lejtős, ez nehéz terep. Megkerüljük. Arra hosszabb, de könnyebb. Egyenes. Egészen a hegytől. Azaz, ez a lényeg.
Kisgyík! Jó, van, engedjétek el! Elmászott a lábamtól egy gyengyi! Kaszókám, gyere! Na, gyerünk! Hallod, én már betartom a tisztő szába. Mert ha én megindulok, akkor mindenkit lakok. Igen. Azelőtt nem volt ilyen probléma. Az alföldi gyerekek vagyunk. Ha nem muszáj, nem megyünk föl sehova se. Csak egyenesen. Lassíts! Jó volt? Mész még egyet? Vagy a... Megy? Iszad a kezem! Te nem mersz? Nem. Én már itt lent rosszul lettem. Na, megyek veled. Gyerünk Bálint, erezd meg! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Ez jó, akkor meg volt mindenki, ugye? Jó, megyünk most már enni. Vacsora. Lányok? Jó volt? Igen, jó, nagyon. Én még mennék. Jövőre ketten megyünk. Jövőre is jövünk? Ha jövünk, de akkor ti fizettek be bennünket is. Nem baj. Nem baj, jó, csak anya is így gondolja. Nem baj. Neked baj. Aha, épp szelfizik az egyik kicsáj. Jót itt irányba állítjátok! Ki van? Nagy öregkos. Húj, ez mi? Meg akarod fogni? Jaj! Szofi, tárgyal! Hello! Jász, belelépsz a... Ez nem tudom, hogy csinál. Ez valami nagy jószágnak a nagy üléke. Jöhettek erre, így csak nagyon csúszik, akarom mondani. Jó.
Na, mindjárt keresünk egy helyet, akinek maradt pénze, az bír most itt tenni. Ki kell írni a fénykép alá, fölrakjuk a Facebookra, ki kell írni a fénykép alá, hogy próbáljuk az új szelfibokat. Jó. Bárki meg lehet már venni. Mit csinál? A kaját. Igen. Ide ülünk? Jó. Oké. Kipróbáljuk a szelfibokat. De most összeszedsz minden ilyen viccket, vaszkot. De hogy megyünk? Ez picsok drága csónak. Menjünk, ez drága. Menjünk haza. Jó, zsibó. Drága. Ott jelent a kocsát. Kocsá. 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 Forró csoki? Hol volt ez a forró csoki? Hol találtad? Borba volt? Szíva! Ja, biztos! Akna keresett? Gyébának! Nem! Szórakoztatjátok a sofőr bácsikát? A tűzifa megérkezett, azt látszik. Az kér. Csíkba az kér. Az, igen. Itt azért nem addig tart a tél, mint nálunk. Nem. Aha. Hát most már sorgi. Nincsenek olyan hidegek, mint régen. Aha. A globális fölmelegedésnek a... Igen. Ne, igen, csonti. Nekünk is van csontvázunk. Ez az is van. Biológia. Igen. Az adatokat. Székely udvarháj ellenében, ahogy Csíkszeredő nyárja meg a megyeszékhelyi rangot, azért Csíkszeredő ahhoz csatolta a Hargitafürdőt 26 hektár területre. Mm-hmm. Hát Csicsi, hogy csak kitoztak. Tehát nagyobb mai napig legyen. Is csak adminisztratíve tartozik a városhoz, tehát területileg, telepkeimnek, Csicsó, községnek a területe. Annak idején itt mindig volt ilyen banya ünnepény. Hétig tartunk. Mondja, hogy ilyen magaslati edzőpályának épi lesz. Ez a biatlanosoknak. Mi a biatlan, mert úgyse tudják sokan. Én már te már láttad? Nem tudom, mennyire tetszenek ismerni a sportot. Ez a télen a sífutásból és a téllövészetből áll. Nyáron pedig ilyen gőzsivel edzünk. Van ezek kis kategóriákra, annak azt a 14 éves korig csak légkustával, olyan közelebbi távra, 15 méterre lövünk. Kisebb féltáblára a nagy puskások. 14 év fölött, az már rendes, éles fegyverrel, meg 5,6 mm-es golyóval történik 50 méterre. Kétfajta lövészet van, a fekvő meg az álló lövészet. Mindjárt bemutatjuk meg, állt ezt egy valakit. A fekvő lövészetet úgy kell elképzelni, hogy van a fekete karika, és annak a közepét kell eltalálni az, hogy leessen. Az állóba pedig ugye nehezebb sokkal tartani, teljes feketéssel kiáltalán lehet. Ezen kívül van többféle próba. Kimi, állj meg egy kicsit! Te! Épp ezt tisztük, hogy történik a megállás, mert nincsen itt nincs fék. Igen. Nincs, hát általában időbe kell szólni, hogy... Meg kell állnak ott egyenesen, aha, vagy tudnak lépegetni, aha, fékezni, meg ilyesmi. Töltsük be kettőt, fekvőt csinálok. Sok lesz.
többféle táv van, vannak rövid próba, ahol minden büntetésre büntetőkört kell teljesítsenek, itt, ez itt le, ebben az esetben ez a büntetőkör. Vagy van hosszú próba, amikor büntető percet kap, minden hibára büntető percet. Igen, így néz ki egy golyónak a vége. Hát így néz ki egy golyó. Akarjátok körbe adhatjátok, megnézzétek. Aztán visszajöjjön. Belül van itt a puskapor, ami innen kapja az ütést, a puskapor kiviszi ezt az ólomdarabot, és ez az ólomdarab megy üti le a féltáblát. Ez, amit ti kaptatok egyet a földön, ilyen, ez pedig leesik oda mellé a földre, ez rész. Jó napot! Hát ez a fekvőlövés, így történik a fekvőlövés, ilyenkor mi ilyen. Innen tápcsőből szoktuk követni. Melyik elő? Az ötös? Az ötös szám. Ötös, figyeljétek! Meglövi, felcsukódik és fehér lesz, amit eltalál. Na ez szép lövés, egy tapsota! Van, amikor kört csinál, van, amikor az idejét hozzáadnak idő, egy perc. Gyere csak arra, Bodri! Az állór lövés, négyes lövés. Szép volt, gratulálunk! Nem azért, de én érzek valamit. Egy ilyen bizsergés valami a... De nekem a lábamon érzem a bizsergést. Kettő fél literes biztos van. Mennyi a majd csak elég lesz. Nem, mert hát utána odé meg csak. Tehát a kicsit egy kicsit kicsit itt van a kicsit. Tehát van madéfalag ott a vére, azok csíkszer mi azok a települések le fognak itt szélni. Felcsík egész nem az irányban van le. Vannak itt komoly problémák. Anyukás részeket. Majd én megyek előre. Én megyek előre, és csak utánam jössz. Libasor. Nem, a tűzvészbe ez maradt meg. Az összes többit leégett, ha bár most már ez is elpusztult. Itt megállunk. Na innen szépen belátni, ott van a Csíkszered, a ott van a Csíksomjóhegy. Aki legurul, azért nem megyünk le. Reninek a haja az. Kata a csúcsány le, ne járkáljatok.
Jó? Oda üljetek le, nincsen járkálás. Én is csinálok egy panorámát. Akkor alá kell írni, ha neved mellett, ha felnőtt alá írni. Tanítónémet azért levideózom, hogy felöltöztetik. Most még, mert aztán nem látok. Vagy aztán egy kicsit más arcot fog várni. Azt mondja, hogy hallni, hogy kérek pomfritot, meg nem tudom milyen rántott szajtot, mondom, igen, ha visszaérek, akkor igen. De ha nem, akkor majd megeszem én. Mondja, hogy megesszük, jó? Lezárjuk a buszba, mondjuk a sofőrnek, hogy addig körülbelül buszozzanak. Neked is igazít meg a blúzit. És csak is mindegy, az előtt hogy? Én nem azért lett elszól, hanem azért előszálltam. Ki? Kis bányászok. Beöltözött mindenki, levetkőzünk, megyünk haza, meg volt a fénykép. Mi nekünk nem buli, mi nem kapunk? Nem, mi megyünk így be. Üdvözlök mindenkit, Unor az én nevem, és akkor én fogom tartani az oktatást, felszerelés, illetve a pályák használatáról. Pár okosság, amit tudni kell a sisakról, használata kötelező, tehát masszázs közben nem lehet tényleg senki felírő, jó? Jó. Na, mit mondasz, tanító néni? Mindjárt ülj bele. Előre, lába kinyújtva, nem leugrunk. Mert a Tarzán. Ne, milyen ügyes. Hát be, vissza, ide húzod a kötelet. Ide húzod a kötelet. Mindig egynek fönt kell, hogy legyen. Tehát ne csinálj olyat, hogy nincsen fönt. De nem, Róma, nem jó. Nem jó. Ha azt te kikapcsolod, akkor nem vagy főkötve. Most tudod átkötni. Most kötöd át. Tehát mindig fő kell, hogy legyél kötve. Ide először. Ide kapcsolod. Akkor most. Most át, oda-vissza. Én már kötélni vagyok. Jó. Jobb közéje lépni, ugye? Nagyon mozog. Jó. Hát az a gyakorlóra, mert mindjárt díjjel. Jó, cia, megvagytok, várjatok! Ennek van a vége. Itt. Ja, a pályának nem tudok. A Roli. Lépfő, ez az. Jó, hát van ilyen. Néhány kis. Előre. Nem csattansz be, ne izgulj. Ez az. Jó, ez így erre. És akkor indul a mandula. Hopp, ez az. Várjál, segítek. Ez beakadt, mert nem figyelti a... Igen, volt egy olyan része, hogy arra oda kell figyelni. Igen. De itt várjál, ne, itt lépkedsz. Tehát itt ne csúszszál, hanem lépkedsz. Ezzel csak tartod magad egyenesen. Ezek már húzósabb pályák, mi? Szerint a bácsi! A Bálintnak tőlem látom! Én megakadtam itt a Bálint is! Nem tudod, hogy menjél, ugye?
Meg lett? Én lehet, hogy itt a hordókba elvéreznék. Jaj! Beütötted? Fogta a sisak. Na most már emlegethet anyukámat? Még nem. Én már a mászos lány voltam, én ezt jelent. Gondoltam, hogy nehezett. Hú, milyen sebesség van! Csinálok képet a szobáron. Anya lássa, milyen rend van nálatok. Igen. Úgy néztek, mint egy csak. Orrom nézlek. Nem. Nem, mit sikerült már? Nem. Nem látja. Jó van. De ne szaladgáljatok, jó? Igen, sárcini. Jó volt a mai nap? Romeo? Kifáradtál? Nem. Kellőképpen? Joci? Most már nem. Igen, de annyi hozzá, csak. Nem tudom, én nem láttam. Én igen, én most szomra szörök ide. Én meg nem megyek húzni. Megnézzük, hogy állnak a gólyák. Náluk már alvóidő van. Hello, fő vagytok ötözve? Hello. Jöttem videózni hozzátok, mert a szobát még nem vettem fő. Hogy vagytok? Ki vagytok fáradva? Igen! Igen? Nem az látszik. Hagyott most Anna? Jó van. Azért, hogyha nagyon esik, azért csukjátok be, jó? Nehogy. Jó volt a mai nap? Igen. Niki? Szuper. Szuper volt? Jó van. Na, mi a helyzet? Csongi, te veled itt is találkozok. Te mind, hol van a gólya? A gólya a fenyőfán. Itt van a fenyőfán. Ott a fenyőfán. Fenyőfa, fenyőfa, még a fenyőfát sem látom. Ja, ja, látom ott a tetején. Aha. Na itt már jön, nem ahogy. Jó van. Mindenkinek itt van az állatkája, úgyhogy nem kell anyához átmenni aludni. Hát nekem nincs. Csak elég a szemé nagy, mint a paci. Paci szemé nagy. Ő itt a tüzike. Kicsit vizes tüzi. Meg a malacka. Hallod, otthon... Otthon nem sok minden maradt. Igen. 6, 7, 8, 9, 10, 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
És ide meg véletlenül sem mászik fő senki. Csongi, nem mászunk fő, ugye?